Szeretettel üdvözlök mindenkit, Sándor Béla vagyok, 31 éves, református, a népi világ és hagyományok szerelmese, fazekas, méhész, és az önök polgármester jelöltje. Apai ágon mindkét apám már fonyi volt, és bármerre jártam a nagyvilágban, szívem mindig hazahúzott. Gimnáziumi évemet Kassán töltöttem. Nyíregyházi főiskolán, a Hallgató Önkormányzat testületében szereztem tapasztalatokat. A Petőfi program ösztöndíjasaként Vajdaságban 7 hónapon át a helyi civil szervezetek életében teljesíthettem szolgálatot. A Kárpát-medencében szerzett tapasztalataimat, kapcsolataimat szeretném a közösség javára fordítani. Fony egy mesés kincses láda, aminek a fedelét már jó régen bezárták, és már a moha is belepte. Szüleim által 2002-től részt veszek a közösségépítésben, és mindig is azt láttam, hogy tenni kell másokért. Túrák, kirándulások, táborok, foglalkozások, események, rendezvények szervezésében aktívan részt veszek 10 éves korom óta. Kavarjuk fel az állóvizet. Belenőttem a civil létbe, és tudom azt, hogy kis összefogással, kevés pénzből is lehet nagy dolgokat létrehozni. Most ezeket a közösségért végzett munkákat, pályázati tapasztalataimat szeretném tovább kamatoztatni polgármesterként is az önök javára. Ugyanakkor az elmúlt évek során sikeresen felépítettünk egy folyamatosan fejlődő kis street food vállalkozást, és megtanultam a számok nyelvén gondolkozni, átlátva, hogy mi az a tevékenység, ami fenntartható, és mi az, ami nem. Számos kihívás van a településünkön, ami jelen állapotában nem fenntartható, és megoldandó feladattá kell varázsolnunk. Számtalan, kihasználatlan potenciál lappan körülöttünk. Ezeket nem sorolom, mert mindannyian látjuk, érezzük a saját bőrünkön. Egy nyílt, átlátható, elszámoltatható önkormányzatot szeretnék létrehozni, ahol valódi meghallgatásra kerül minden lakos szava. Szeretném eltörölni mindannyiunk gondolkodásmódjából azt, hogy ki számít fonyinak. A különbségek helyett a közös metszetre szeretném helyezni a hangsúlyt. Legyen minden fonykedvelő ember fonyi, független attól, hogy itt lakik, tervez ide költözni, vagy csupán szerelmes tájba. Mert nem lehet, hogy ez a maroknyi ember 300 felé húzzon. Valódi összefogásra van szükségünk. Teremtsünk együtt olyan lehetőségeket, amelyben minden ember megtalálja a saját boldogulását. És mint egy jó fazekas, szeretném összegyúrni, értékeinket megtartva, homogenizálni a fonyiakat, hogy gyönyörű alkotások születhessenek a közösség ereje által. Szeretettel látunk és hazavárunk minden elszármazottat az év minden napján. Ne hagyjuk, hogy ujjaink között szaladjanak ki továbbra is forrásaink. Ragadjuk meg a lehetőségeket, és öntsünk tiszta vizet a pohárba. Nyissuk fel együtt ezt a kincses ládát, és adjuk vissza településünk egykori pompáját. Tegyünk együtt, közösen a közösségért, mert fony a fonyiaké. Egészségünkre! Várunk mindenkit sok szeretettel június 8-án, immár 4. alkalommal megrendezésre kerülő családi gasztrofesztünkre. Főzőversennyel, sütiversennyel, különféle vetélkedőkkel, kézműves foglalkozással. Töltsünk újra önfeledten együtt tartalmas időt, és csaljunk mosolyt egymás és gyermekeink arcára, mert fony a fonyiaké. Maradok tisztelettel, Sándor Béla, polgármester jelölt.